Végeztem az edzésen, és most fogok menni a 7-Elevenbe valamilyen edzés utáni protein cuccot venni. Lehet, hogy ez a mai nap egyébként ilyen, mit teszem Tájföldön, árakkal, hogy mi mennyibe kerül. Reggel csak rendeltem Grabről egy amerikánót, amiben tettem, mint láthattátok, kókuszvizet és egy kis szójatejet. Amúgy önmagában az amerikánó elszeparált jéggel és mindennel együtt, pohárral, kiszállítással együtt, mennyi volt? 50 baht volt, ami azt jelenti, hogy nagyjából 500 forint. Azért volt ilyen kis luxi ez a reggelem, hogy rendelt kávéval indítok, mert elfogyott az a kávé, amit még Magyarországról hoztam. És már úgy voltam vele, hogy amúgy nem iszom minden nap kávét, meg heti mondjuk 2-ször iszom otthon kávét, szóval teljesen mindegy. Most már nem akartam venni. Jó, ez megvan ennek is a maga a bája, hogy lehetett a rendelést, és fél óra múlva ott van kis amerikánót, vagy amit akarsz. Szóval a lényeg, hogy most megyek 7-Elevenbe, és ilyen kis bélyegekkel fogok fizetni. Remélem itt a szél nem fújik az ablakon, mert ugye amúgy mögöttetek nincs semmi, csak már a főút. Meg egy rács, de a rácson kifér. Szóval ezekkel fogok fizetni, és ez egész pontosan reggel megszámoltam, 111 bahtnak megfelelő bélyeg. Értékhatártól függ az, hogy mennyi bélyeget kapsz. Egy fizetésnél ilyen 3 és 15 baht közötti értékű bélyeget kapsz vissza. Szóval úgy tök jó. És ezt így konkrétan oda tudsz menni, és hogyha vásárolnék 111 bahtért maximum, vagy annál kevesebbért, akkor ezt így odaadnám, és akkor nem kell semmi mást adnom. Szóval nem olyan, hogy vásárolj ennyiért, és akkor annak ennyi százalékát tudod ezzel a bélyeggel fizetni, semmi ilyesmi. Ha akarok, akkor egy 5 bahtos kis csokit veszek 5 egységnyi bélyegért, de ha akarok, akkor válogatok össze magamnak 111 bahtért, és akkor ezt összesen fizetek, vagy többet, és akkor ezt kifizetem, a maradékot meg készpénzzel, mindegy, magyarázom, aztán értitek. Szóval tök jó, most ezt eltöltjük, mert amúgy nem tudom, meddig van az akció, nem mindig van. Szeptemberben már volt, szerintem azt hiszem augusztusban kezdődött, és lehet, hogy decemberig tart, vagy november végéig, valahogy így, szóval ezt azért már költöm, és már egy csomószor fizettem így, és tök jó. Ja, úgyhogy klassz dolog ez. És egyébként még egy tipp, ha esetleg jöttök Tájföldre, sok bolt előtt szoktak ülni hajléktalanok, szegények, akik koldulnak. Ilyen bélyeget is tudtok adni, mert hogy ők ezzel utána ugyanúgy tudnak fizetni. Szóval, ha nem akartok ezzel szöszölni, bajlódni, vagy ilyesmi, vagy egyszerűen csak foglalkozni, de megkaptátok, ne dobjátok ki, inkább adjátok oda valahova. Vagy hagyjátok ott egy, nem tudom, mondjuk kukán, de onnan meg nem fogja elvinni senki, mert ez Tájföld, és nem bíztak el semmit, szóval, ja, inkább, ha nem akartok vele szöszölni, akkor adjátok oda valakinek, és azzal is tudtok segíteni. Vettem egy ilyet. Most pedig megyek utamra tovább. Hallgassatok tuktukozás közben Madonnát. Pro tip. Terveim szerint egyébként még erre a piacra naplementekor, szóval kb. Másfél óra múlva vissza fogok jönni. De ha nem erre, akkor egy másikra. Nézzétek, milyen jó friss föld mellett jövök? Atommenő. Nem úgy, mint az Indexem, ami nagyon nem atommenő. Nem tudom, a stabilizátorom mennyire jelentős ezt a
a piacra, vissza, ahol az előbb, nektek az előbb egy 2 órája parkoltam. Nyilván gumipapucsban. Ha nem ég neki a kép, látnátok, hogy mennyire szép, vagy jó a hangulata a közelgő naplementének. Úgyhogy a piacon majd megpróbálok keresni valami jó kis spotot, hogy onnan tudjam nézni. A titkos helyem. Szóval megvettem a vacsimat, ami 2 ilyen csirkenyás, darabja 200 forint, 20 baht, úgyhogy ezt fogom most itt megeszegetni, miközben megnézem a lemenőletet. És hát, ha itt a felettem lévő dolgokat pont bekapcsolják, az nagyon vagány lenne. Most amúgy 4:06 van, és 5:30-kor megy le teljesen a nap, szóval lehet, hogy úgy van időzítve. Kiderül. Így néz ki. Itt ez csirke, van közte hagyma. Ez csillag, uborka vagy paprika. Kicsit ilyen erősebb, és ilyen paprikás a belseje, én nem nagyon szeretem. Mindegy, nem olyan rossz. Ez meg ananász, azt imádom. És amit láttok rajta szószt, ez ilyen paradicsomos, talán egy kicsit paprikás, édes szósz. A lány, aki készíti ezeket a nyársokat, nála külön ezt a szószt is meg lehet vásárolni. Szerintem ő keveri be. Hagyma. Sose rossz. A hagyma mindig jó. És konkrétan nincs itt senki rajtam kívül. Mondjuk az egész piac elég kihalt most. Szerintem mindjárt felkapcsolják, mert a piac többi részét azt most kapcsolták fel, és ezt is. Ó, szép. És csak egy random szerda a saját teraszomon Tájföldön. Díszvilágítással. És hagymával. Talán több? Nem hiszem. Annyi, hogy egy Jackie elfért volna. Itt most 24 fok van. És a piacon kabátokat lehet venni, de hogy ilyen szörmekabátokat. Ami abszurd, mármint Magyarországon szörmekabátot -fokban hordasz esetleg. Itt éjszaka mondjuk nagyon-nagyon-nagyon-nagyon hideg állapotok közepette lehet 12-3 fok mondjuk. De nappal ugyanúgy 25-28. De hát ez itt szörmekabátos idő. Gumipapuccsal mindezt. Ezt a dolgot nem fogom megenni, de az ananász az egyik legjobb része következhet. Ez zárásként. Ez a deszter. Isteni! Ez úgy van, hogy te választod ki nyersen ezeket a dolgokat, és akkor megcsinálják ott neked annyira fűszeresen, hogy te akarod, ez egy kukorica. Ez aztán így volt 18 baht, 200 forint. Ez az, amit annyira nagyon nem tudok, hogy micsoda, de szerintem sütőtök, vagy valami olyasmi. Én most mai videón lehet, hogy nem néz ki, de amúgy jól néz ki, ez jó cucc. És belül meg ilyen arany. Pusi. Nézzük, ami még így rajta maradt. Nyilván több is megvan, csak beleesett ebbe a kis pohárba. Lehet, hogy inkább édes burgonya és nem sütőtök. Nem olyan rostos, mint a sütőtök. Kenődősebb, mint egy édes burgonya. Vagy olyan homogénebb az állaga. Az olyan jó.
megjött a reggeli kávém. Éjjelente 11 fok volt, most van 4:11. Akárhogy is nézzük, hideg Tájföldhöz képest. Azért jól esik, nagyon jó érzés fázni egy kicsit, meg a hideg levegővel érkező illatokat befogadni, és olyan, hát nevetségesen hangozhat, de télies. A terv mára amúgy szokásos edzés, szombati nap van, de ezt úgyis talán tudják. Rendeltem Shein-ről, és hát bízom benne, hogy a futár majd elmeri venni igazából, mert ugye ez Tájföld, szóval elveszni nem fog. Remélem, hogy a futár érteni fogja, hogy ez a helyes összeg, és egy Shein-es zacsiban van, szóval hát ha most megyek edzeni a kis hülye járgányommal, ami az mondjuk egy kulcs nem álltam, igaz? Határozottan. Megvan a kulcs. Nem tudom, fel van töltve ez a kis járgány, de maximum tolom. Ja. Addig jó. Abszolút csak számomra érdekesség, hogy olyan karácsonyi hangulatom van, mert 4 nappal ezelőtt csináltam egy zapkását, amit ilyen egy éjszakázós zapkásának szántam, szóval sok éjszakás zapkása lett, viszont tettem bele fahéjat, és most ettem belőle pár kanállal edzés előtt, és annyira nagyon jól esett. Most megyek vissza a kis elektromos járgányomhoz, megyek haza, és szerintem rendelni fogok egy lazacot. Megjött a Shein-es csomagom. Nézd! Meg kellett volna ölni határozottan. Tanultam az esetből legközelebb kampecóni az összes szúnyogra. De amúgy állíthatósak, meg majd bedagad a melegtől az ujjam. Amúgy mennyire tudta a szúnyog, hogy most mi lesz itt teríték? És most cserében nézhetitek a megvakart szúnyogsebb helyen. Támogató, az a hülye szúnyog. Hajtsatok. Nagyon jó. Tényleg ez jó, ez nagyon jó. Így kell majd fölvenni. Ennyi volt a Shein haul. A mai napon fogok menni vezetni, úgyhogy nem tudom, hogy utána mi fér még bele, vagy hogy mihez lesz kedvem, energiám. Itt az autó, és egyedül jöttem haza. Nem mondom, hogy az agyam azt se tudta éppen, hogy ő mit csinál, hol van, ki ő, stb. De sima voltam úgy. Egyszer sem imádkoztam csukott szemmel. Azt nem tudom, hogy a rajtam kívülálló forgalomban résztvevők megtették-e ugyanezt? Vagyis imádkoztak-e így? Vagy sem? De minden oké volt, szerintem. Azt leszámítva, hogy csak tájzenét játszó rádiót találtam, úgyhogy inkább kapcsoltam. Majd legközelebb. Ez most olyan jó. El is küldtem anyáiknak, hogy van egy kis autó. Bár mondjuk tudták, csak hogy így. Én nem tudtam, hogy ma már ezzel fogok hazajönni. Minden tisztelettel és iróniával. A kedvenc részletem az autón. Ez itt. Előttem egy ladyboy volt.
Eddig ez egy nagyon sikeres nap. Ilyen híres utolsó mondatok amúgy egy sikertelen nap előtt. Megyek a plázához. És ez egy naplementés motorozás lett. Megvan a vacsim a Topsból, és hatalmas szerzeményekre bukkantam így zárt zárás előtt, az túlzás. Nagyjából még másfél óra van zárásig, de ilyenkor már egy csomó akciós termék van, úgyhogy ez most is így volt. És olyanokat vettem, amit még nem próbáltam. Garnéla rákos ristálat, amiben van még kaviár, vörös kaviár gondolom, ilyen tengeri fű, vagy valami olyasmi uborka, az egészen könnyen beazonosítható, és van benne egy ilyen sárgás, szivacsos, de kicsit sajtszerű valami, meg ez a surimi rák, zöldhagyma, szezám, egész extrának néz ki, és ez volt 69 baht leértékelve, az eredeti ára a Martita szerint 159 baht lett volna, így meg kb. 700. De azért ennyi nekem nem elég, úgyhogy vettem kettőféle címke van rajta. Az egyiken lazac szerepel, nem tűnik lazacnak, valamilyen hal, az biztos. Répa meg káposzta, vagy valami ilyesmi alapon, uborkával, de ez inkább nem csak kiegészítés, és nyilván teriyaki szósztal. És ez volt 109 baht helyett 69 baht, úgyhogy ez is olyan 700 forint környéke. Tök jó. Ezen kívül holnapra amúgy vettem egy rist, ami 10,5 baht, 120 forintnak mondanám, meg egy ücsit, amit most fogok meginni. Aztán szerintem egy kicsit sétálgatok, és annyi, megyek haza. Ezeket meg gyorsan elpakolom, mert legutóbb itt egy patkány mászott kezettel belemászni a papírtáskámba, és a Topsban én láttam egy farkincát, meg egy ilyen szőrös állatfeneket átfutni egyik gyümölcsös kosár alól a másik gyümölcsös kosár alá, és láttam, hogy más is láttam, amit ott dolgozó, és utána ezzel el voltak foglalva. Nem kérdeztem meg, hogy milyen állat volt. Patkányhoz képest nagyobb volt, és majomszerű farkat láttam, de majomára nincsen, pláne nem egy bevásárlóközpont közepén. Még esetleg egy macska lehetett, de ahhoz meg kicsinek láttam, szóval. Úgyhogy a naprejtéje az ez volt. Itt mögöttem díszítik a teret, ami már így is csodálatosan néz ki. De egyre szebb és szebb lesz. Most van november 29-e egyébként, úgyhogy itt decemberben minden pompázni fog, tök jó. Szóval köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!